Mindegy, az Erulányi nagyobb fényképezések nem lehet. Embereket tűnt. Ott vagy, és ez volt, ott vagy. Igen, nézd meg, ez most már alatt, így csak alatt. Ilyen veteránok, minden van ez a Miklis vonal, ez a George 12-es ez a és akkor ilyen izé, hogy engedni csak a megezős tudod, és az őrjében ennyi a izé. Ez a ez a John. Szeretettel köszönjük Pallosics főpolgármester, Tóth József bizalmi munkásság. Szögei Leventét, Szögei Szalmos, Tóth János, köszönjük, hogy eljöttetek. Nagyon furcsa érzés ez most nekünk, hogy ilyen kis sienderként állunk itt önök előtt és az idézzenekar előtt. Nagyapám volt kidobó ember az egyik éléskorban. A szüleim is mondhatni, csak kislányok és kisrácok voltak, de szerintem a zenekar történetében pont ezek a kislányok és kisrácok voltak oly fontosak, és ő miattuk volt az az egész. Az elhangzó beszéd után eljutott perspektívák is, hogy meginduló emberek lehetünk még a jövőben. Ez most egy jelképes esemény, és azt, hogy most itt átveszünk gitárokat, az csak annyit jelent, hogy ezt majd még többen láthassák itt a múzeumban. De a dalok itt maradnak velünk, a beat és a rock zene vagy elpusztíthatatlan, és ahogy Tini mondta nekünk egyszer, a dal azért, aki játsza. Köszönöm. Hogy ezek a gitárok idekerülnek, ez nekem nem egy jó aktus. Attól jó, hogy a örökké valóságnak megmarad, de egyben azt sugallja, hogy ezeknek a hangszereknek a gazdái, ezeket a hangszereket letették. Ezzel egy korszak számomra örökre befejeződött. Örülök annak, hogy ez az intézmény, különösen főváros 13. kerületében, Újgódvárosban, és örülök, hogy a magyar kultúrtörténet, a magyar zenetörténet, illetve a magyar könyvzene történet, fejlődés történetet mindig kísérjük ezzel az intézményen. Nem akarok ilyen szomorú hangokat hallani, mint amit főpolgármester úr mondott, mert azért ez nem szomorúság, ilyen az élet. El kell fogadni, és önmagában az a csoda, hogy ezek a hangszerek nem azt jelképezik, hogy most elmúlt valami hanem mi van, még tovább él. De én nem tudom, hogy hol van a Szabolcsnak az Oresztó gitárja, aminek a balkezes részéjét a Holgertát játszott. Eladta. Én adtam meg. Jövőre leszek 70 éves az alkalomból, még egy nagy koncertet tartok az arénában. Újabb nevelés készüldik, a mesterszerű ráadás lesz a címen, szerint hiszem, hogy az életműben nagy részletben már lezárhatónak tekinthetünk. Nem volt egy olyan címben, akkor Jánosítam a Leszalgét, és ő hívta fel a figyelmünket arra, hogy itt van az egy nyelv, a magyar nyelven mennyire fontos az, hogy magyar nyelven írjunk dalokat, és sokkal inkább így tud eljutni az emberekhez az elején. Sírjatok, srácok, ne sírjatok, lányok, az élet szép. Ne sírjatok, lányok, ne sírjatok, srácok, ne sírjatok, lányok.